Sziasztok srácok, az én nevem Barna Festék. És megígértem tegnap nektek, hogy lesz Fortnite videó. Jó. Kós! Bocsánat. Ó, ingyen hátrában megszereztem ezt, de ez senkit nem érdekel. Most ahogy mondhatom, nem akarom bankkal akarok játszani, hanem a Blaze-zel. Igen, megvan az egész Blaze bundle. Esetleg, ha van nektek is Fortnite-otok, mondjátok meg mi a nevetek, és akkor játszottunk ketten is, vagy többen, vagy nem tudom. És akkor esetleg... Na hát nézzünk egy kis... Nem tudom, én építő napot, ahol nem játszok, hanem csak építek. Mert egy mapokon szoktam építeni. Nézem meg. Remélem nem mondhatlak titeket, hogy itt vagyok a lobbyba, de amúgy megnézem, kik vannak fent. Jaj, hát nem a legjobbak. Akkor vesz az. Úgy mondjam, azt nem mindig fogadja el az invite-ot. Szóljatok, ha hangos, vagy ha halk vagyok, mert akkor... Játék is direkt azért halk, hogy halljatok engem. Remélem privátba raktam. Ja, igen. De akkor át kéne menni. Tudom, hogy egyedül vagyok, és miért van nálam fegyver, ha egyedül vagyok, de hát... Már miért ne? Esetleg valaki joinol, akkor játsszuk ezt, úgyhogy... Nem szólok hozzá, mindegy. Meg lett jött. Így. És akkor most el is kezdhetjük a videót, és csak átmegyek a másik szobámba, mert kurvára lakkolok. Jaj, hiszen az zaj. Nézzük is. Nem tudok gyorsan építeni, azért van, mert akkor tényleg tele akarok nagyon. Otthon nem volt annyi. Most tudom, vagyok. Kérdezzétek, miért lőttem én sem, nem csak lövést is kezdtem. Egyszer nem hibázok, mert arról nagyon régóta játszok. Szerintem 1 vagy 2 éve játszok.